Felnézek az égre, és újra belém mar az érzés. Fent szállhatnék a felhőkkel, a madarakkal. Eltörpülnének a földi dolgok, és égszínkék mámorban lebegnék. De túl nagy a teher, és én itt ragadtam, messze az ég magasától. Vágyom rá, de el nem érhetem. És ez fáj. Vagyis fájnia kellene, de semmit nem érzek. Semmit. Felnézek az égre. Némán üvölt bennem az üresség. Nem is akarok már foglalkozni vele. Most csendre vágyom, békére. Hogy újra visszataláljak magamhoz. Ahhoz az emberhez, akit nem ingatnak meg a kudarcok. Mert az élet megy tovább. Most ugyan elbuktam, de újra kezdhetem. És újra is fogom. Felnézek az égre. Még akkor is, ha fáj. Megéri vajon másképp élni?